2004-ben szültem az első kislányomat. Hát nagyon fiatal voltam, 15 éves, és hát így nem világosítottak fel senki, hogy most ott a szülőszobában mi fog történni, semmit, csak a nővérem mondott egy olyat, hogy jó, hát be fogom menni, jönnek a fájások, mert hogyha azt fogod érezni, hogy mit a kakálni kellene, akkor majd jön a gyerek. De hogy csak ennyi volt. És így nem tudtam egyébként, hogy előtte, hogy még lesznek előtte azért a fájások ott lesznek, és így bevitt a mentő, emlékszem, mentővel mentünk, tél volt, hó is volt, úgyhogy így meg is csúsztunk így a mentővel, úgyhogy még az is bennem volt, az a nagy félelem. Beértünk a kórházba, ott felvették az adataimat, hát már ott se viselkedtek valami szépen velem, hogy ilyen fiatalon szülök, hogy képzeltem én ezt, a szüleim hogy viselik ezt. Ott csak úgy néztem, és így nem is tudtam, hogy most ezt miért mondják nekem, hogy most ezt, és így teljesen szégyeltem magam egyébként, hogy most miért mondják ezt, és utána mondták, hogy jó, most már öltöz le, és most jön a beöntés, és nem tudtam képzelni, hogy mi az a beöntés. És így aztán így kaptam azt a beöntést, ami iszonyú volt, de nem mondta el, hogy most mi fog történni, hogy most ott egy csövet lesz, meg belém nyomik a vizet, vagy nem tudom, de ott semmi, csak hogy éreztem is, hogy... És akkor aztán jöttek intenzívebben a fájások, amit eleinte mondom, nagyon azért bírtam, aztán mikor jöttek a nagyon intenzívek, azt már nem nagyon bírtam. 15 évesen azért, és így elkezdtem, hát nem is kiabáltam először, mert csak így hangosan sóhajtoztam, hogy fáj, meg hogy hívják már be hozzám a páromat. Mert hogy itt van a folyosón, azt mondták, hogy nem, de nem lehet bejönni senkinek, hát mit képzelek én. Ha megcsináltam, akkor jó legyen majd kinyomni is. Csendben maradtam megint, és emlékszem, jött a váltás, 6 után jött a váltás, és kaptam ki egy ilyen fiatalabb szülésznőt, aki egy kicsit kedvesebb volt hozzám, aki oda is jött, így elkezdett simogatni, akkor az anyukájának a szüléséről mesélt, hogy akkor hogy bírtam volna, mint az ő anyukája, hogy 16 órát faljúdott, és emlékszem, mondtam is neki, hogy ne hazudjál már nekem, hogy bírta ki a 16 órát így. És mondtam, hogy adjál már, légy szíves nekem vizet, és mondta, hogy nem tegeződünk, hanem magázódunk. Mondom, jó, akkor tessék már adni nekem vizet. És így mondta, hogy most így nem tud adni vizet, mert nem sokára szülök, és így behányok, hogy valami lesz velem. Elment, aztán így elkezdtem kiabálni, emlékszem, és akkor odaszól nekem, ahogy megy tovább az egyik szülésznő, ez egy ilyen középkorú volt, hogy figyelj, már ez már hangos, kicsit lehet halkabban is. És akkor én azzal fogtam a karomat, elkezdtem harapgálni, és akkor elkezdtem a páromat is így átkozni, mindent mondani neki, hogy tett velem ilyet. Hogy is ilyen 10 órára, jól hiszem, meglett a nagylányom. Ilyen, hát igen, nehezen, mert jó, emlékszek, volt egy nagy orvos, hatalmas orvos volt, hatalmas kezekkel, és már ott volt a tolófájás, és akkor mondja nekem, hogy ha kakálni kell neked, akkor érezd magad bokorba, csak legugolsz, és akkor nyomjad. És akkor úgy elkezdtem nyomni, és már nem bírtam, már egyszerűen nem volt bennem erő. És ő megfogta azzal a hatalmas tenyerével, és így nem is a tenyerével, hanem a könyökével, így a hasam, mármint a gyomorszájamba így belekönyökölt, és úgy jött ki a flóra. De az borzasztó volt. Úgyhogy így azt se tudtam, hogy most fiú vagyok, vagy lány. Hol vagyok? Így elkezdtem nézni, látták, hogy így egy kicsit nem vagyok magamnál, de hát hogy is lettem volna, nem is értem, hogy
semmi olyat nem mondtak, vagy csak egy kedves szó lett volna. Úgyhogy így volt az ő szülése, ott megtisztítottak, összevartak, kitoltak a szobára is, és úgy voltam magamnak. Hazajöttem, de azt tudom, hogy depresszióba estem, mert nem is tudom, hát ilyen szülési depresszió volt szerintem. Azt hál' Istennek valahogy leküzdöttem, aztán jöttem a második lányom. Az az igazság, hogy a második szülésemre nem emlékszem. Egyszerűen nem tudom, hogy volt, vagy arra emlékszem, hogy mert előtte azt hittünk, hogy ő fiú lesz, mert azt mondták végig, hogy kisfiú. Bementem, és akkor mondta a szülésznő, hogy bejöhet a párja. És mondtam, hogy jaj, de jó, mondom, akkor szóljon már neki, mert itt van Kével. És hogy kiment neki szólni, és akkor az én kedves párom azt mondta, hogy ő nem szeretne bejönni. Úgyhogy bejött vissza a szülésznő, és közölte velem, hogy a párja nem szeretne bejönni, és akkor ott is ment minden, amit csak el tudsz képzelni, így átkoztam minden, mondom, hogy lehet így nem bejönni. És hogy ennyire emlékszek meg, hogy megszültem, és kiment a szülésznő szólni az apukának, hogy megszültem, kislányom lett, és akkor mondta az apuka, hogy ez hogy lehet, hát ő nem lett kislány, csak kisfiú lehet. És mondta, hogy nem ő kislány, csak így a nevét, amit én szerettem volna adni, azt nem hagyták, és így nem tudtam, hogy akkor mi legyen a neve. És így megkérdezték az apukát, hogy mi legyen a neve, de hogy ő se tudta, és így a szülésznő adta neki a lányomnak a nevét, hogy Zsófi, és akkor itt mondtam, hogy akkor jó legyen Zsófi, de hogy így nem tudtam. Szerintem azért nem emlékszek az ő szülésére, mert hogy állandóan azt kattogott a fejembe, hogy jó, most be kell menni, gyorsan megszülöm, elhallgatom gyorsan, hogy mit fognak mondani, mert úgyis csak a szart fogják mondani, és így szerintem az a rész, szerintem az így kiesett. Hogy én nem tudom, de hogy egyszerűen ennyire emlékszek az ő szülésé, hogy ő megszületett. Jött a harmadik gyerekem, ő fiú lett, és hát őt már nem nagyon akartam, mert a középső lányomra rá egy éve lett fiú, és így nem nagyon szerettünk volna, de hogy így a szülők, meg így a testvérek is azt mondták, hogy ne vitessen már, nem, mert bűn, meg most jönnek az ünnepek, a karácsony, így ne csináljam már ezt, hogy elvétetem. Úgyhogy ő így maradt, de úgy maradt, mondom, de hogy még az a jó, hogy maradt, úgyhogy, de azért őre jobban fel tudtam készülni úgy, azért már ez a harmadik, már csak tudni fogom, hogy mikor kell bemenni, mi lesz a folyamat, inkább maradok itthon vajudok többet, nem megyek a kórházba, nem hallgatom a sok szart. Úgyhogy beindult a szülés, nyár volt, otthon vájottam az anyósommal, meg a családtagokkal, amit nagyon nehezen bírtak. Állandóan azt mondták, hogy hívjunk a mentőt, és én azt mondtam folyamatosan, hogy még nem, tudni fogom mikor, még nem kell mentő. És emlékszem, körbe sétáltunk állandóan nálunk itt a telepen, így körbe-körbe sétáltunk, és jött egy pont, ahol azt mondtam, hogy jó, most menjünk be, mert be kell mennünk. Akkor így sírtam, emlékszek, ott tudtam ordítani. Ott ordítottam bent, és így, amit nem nagyon bírtak a családtagok, úgyhogy utána már én mondtam, hogy jó, akkor hívjatok mentőt, mert már éreztem ilyen nyomódást lefelé, és mondtam, hogy jó, akkor most kérem a mentőt. Bementünk, megvolt a felvétel, vizsgálat, és felfeküdtem a szülőágyra, és kérdeztem az orvostól, hogy doktor úr, mondja már nekem, hogy mennyi idő lesz, még megszülök. És csodálatos módon válaszolt,
Azt mondta, ó, hát anyuka, ez egy 20 perc is meg lesz. Emlékszem, hogy így felnéztem a plafonra, és mondtam, ó, Istenem, köszönöm. Elment az orvos, visszajött egy szülésznő, megvizsgált, és akkor így ordította az orvosnak, hogy doktor úr, jöjjön, mert már nincs mészáj, jön a baba. És így 2 nyomtam, és így meglett. Úgyhogy még kötekedni se volt idejük, hál' Istennek, semmit nem mondtak. Meglett a fiú, simán lett varrat nélkül, úgyhogy csak megtisztított az orvos, és azt mondta nekem, hogy ügyes vagyok, és ennyi is ott hagyott. És így azt mondtam, hogy jaj, de jó Istenem, nem hallottam egy káromkodást, nem hallottam, hogy C. Nem hallottam, hogy úristen, fiatal vagy, minek neked ennyi gyerek, semmit, mert hogy nem volt idejük, hál' Istennek. Úgyhogy az ő szülése így nekem így azért volt jó, szerintem, meg azért emlékszek ilyen jó rá, mert hogy tudtam, hogy mikor kell menni, hogy ne hallgassak senkit, csak magamat. Hát magamra nem tudtam úgy figyelni, mert hogy ott a családtagok, azok állandóan így visítoztak, hogy kell-mentő, de hogy egyébként így az ő szülése, hát nem mondom, hogy csodálatos volt, de azért az a 2 lányhoz viszonyítva jó volt. Így rá 8 évre megestem a kisebbik fiammal, a Bálinttal. 20-25 körül lehettem, mikor az ultrahangos papírt ide nyomta a kezembe az ultrahangos nő. És egyébként én nem szoktam megnézni minden papírt, mert én úgy voltam vele, hát csak szólnak, hogyha van valami baj. Így akkor itt megnéztem, és akkor rá volt írva, hogy veszélyeztetett terhes. És én így megijedtem, hogy most ez miért van beleírva, hogy veszélyeztetett terhes. Nekem soha nem mondták, vagy mondjuk soha nem is néztem, mondom. Úgyhogy elmentem a védőnőhöz, és kérdeztem tőle, hogy mondja már el nekem, hogy most én miért vagyok veszélyeztetett terhes. És akkor mondja, hát azért vagy veszélyeztetett terhes, mert farvégű a baba, nem fejvégű. De egyszerűen nem mondták, hogy most, hogy ebből lehetne komplikáció, vagy most, hogy mire készüljek fel. Semmi, sosem mondtak semmit. A szülésem előtt 1 héttel befektetett az osztályvezető, csak nem is mondott semmit, csak azt, hogy ott be kell feküdni. És én mondtam is neki, hogy figyeljem el, doktor úr, hogy ha megvan rá lehetősége, hogy császár legyen, mert hogy farvégű a baba, hogy lehetne valamit csinálni, hogy ne essek többet teherbe. És akkor rám nézett, és mondta, hogy azt mondja, ne kufircoljon. Ezt mondta, hogy ne kufircoljak. Ránéztem, oké, doktor úr, és így kijöttem. Úgyhogy be kellett feküdnöm egy héttel előtte, a szülésem előtt, úgyhogy ott feküdtem a terhespatológián. Így nem jó érzésen nyilván, 3 gyerek otthon van, azt se tudtam, mi van velük, úgyhogy, de ezt meg kellett csinálnom ahhoz, hogy idézőjelben jó kezek között leszek, de aztán rájöttem, hogy nem. És így április 22-én így jöttek a fájások, felfektettek, és mondta a szülésznő, megvizsgált az orvos, és mondta, hogy még itt még nincs szülés, úgyhogy még felállhatok, sétálhatok, még itt nincs szülés. Lementem vissza a szobára, emlékszem, kisétáltam a kisboltig, olyan fájás elkapott, hogy azt hittem, hogy nem érek fel az első emeletre. Mondom, úristen, most mi van? És nehezen beváncorogtam magam a szobába, és ott ültem, emlékszek, bementem a WC-be, és ott ültem. Hogy én azt éreztem, hogy onnan nem kell felállni. Így ilyen nagy szédülés, de én már tudtam, mert hogy itt már szülésem lesz, mert már a nagyobbik fiamnál ugyanezt éreztem. Felvittek szóltam a nővérnek, hogy
mi a helyzet, és felvitt vissza a szülőszobára. Ott le kellett töltözni, ugye, lezuhanyozni. Elmondtam neki, hogy lezuhanyoztam, de nem baj, zuhanyozzak még le. És kérdez a szülésznő, hogy hát most mit érzek? És akkor mondtam neki, hogy tolófájásom van. És mondja a szülésznő, hát az lehetetlen, hogy magának tolófájása legyen, nem így állna. De mondom, higgyem el, hogy tolófájásom van. Azt mondja, jó, mindegy, zuhanyozol le, azt jöjjön, feküdjön fel. És felfeküdtem, megvizsgált, és így a magzatburok szétrepett, és így zurá, minden tiszta víz volt, és így emlékszek, hogy így magamban mondtam, de jó. Ha nem hittél, akkor tessék. Kötötték be az infúziókat, ott állt körülöttem egy csomó orvos, és nem tudtam elképzelni, hogy most miért állnak fölöttem, de hogy nem mondták volna semmit, hogy most ő ezért állít, ez azért állít, de hogy így semmit. És így ránézek az orvosra nagy ijedten, hogy most mi fog történni, nyugodjon meg, semmi baj nem lesz. Hát nem mondom, hogy megnyugodtam, de így el kellett viselni. Azt, hogy ott vannak körülöttem, közben az egyik orvos rág valamit, evett. A harmadik orvos meg telefonon beszél. Úgyhogy aztán hallom, hogy mondja a takarítónő, hát most ő be fog jönni, ő szeretne egy farosszülést látni, mert ő még soha nem látott farosszülést. De én nem kérdezték volna meg, hogy anyuka vagy kismama, hogy maga szeretné, hogy bejöjjön a takarító, végignézze egy farosszülést. De hogy itt semmi. Én úgy éreztem, hogy ott semmi, szerintem nem csak én érzem így, szerintem nagyon sok nő, akkor úgy éreztem, hogy ott semmi szavazatom, jogom nincsen, ott nem én döntök semmiről. Hiába az én testem, de hogy éreztem azt, hogy itt az orvosok csinálnak vele azt, amit akarnak. Az néz engem, aki akar, úgyhogy így az nagyon, nagyon szar volt. Nyomtam akkor is, mikor nem kellett volna, hogy jöjjön kifelem már minél hamarabb, de hogy azt észrevette a szülésznő, és így rácsapott a hasamra, hogy ne nyomjál akkor is, ha nem kell, csak akkor nyomjál, mikor szükség van rá, mikor kéri az erőt. És akkor így jár voltam ájulva, és akkor mondom neki, a szám tiszta repett volt, majd meg voltam szomjan, és akkor mondom neki, hogy jó, persze, így nagy ájultan. Emlékszem, vagy 4 nyomtam még, mire kijött a kisfiam. Rám tették a gyereket, és mondom, éreztem azt, hogy úristen, mi van ott? Nem is tudom, éreztem, hogy így nagyon ki vagyok tágulva, hogy ott nem fog összemenni valami, de hogy nem magyarázták volna el, hogy semmi baj, hát falra jött, az ugyanúgy összehúzódik, vagy valami, és én így féltem, tettem inkább a kapcsolatomat a párommal, hogy majd utána hogy lesz vele, meg én ezt nem fogom úgyse neki elmondani, meg ő úgyse látta, hogy ott mi történt velem. Úgyhogy így utána azon aggódtam. Egyébként nem is tudtam úgy gondolni a babára, hogy ő vele most így mi van, vagy mi nincs, hanem így most akkor tudtam így magamra, hogy hát nem is magamra, mert inkább a páromra, hogy majd utána mi lesz. Megszültem, aztán letoltak. Már tudtam, hogy hova fogok kerülni. Már állandóan azt kiabáltak, hogy CCC, úgyhogy már azt tudtam, hogy az már mit is jelent. Úgyhogy meg az igazság, hogy szerettem is volna, hogy romák közzé menjek. Mert ott tudtunk egymásnak segíteni, elmondtunk a bajunkat, vagy hogyha nem tudtunk ciciztetni, mert volt olyan anyuka, aki 20 éves volt, aki szülte az első babáját, emlékszem, és azt mondta, hogy nem tudja megszoptatni, hogy segítsek már neki, és mondtam, hogy hát sajnos én sem, de hát nem tudtam neki segíteni, de megszoptattam a babáját. Hát nem, tudod, azért nálunk nem szoktak egymást fogdosni, vagy nem tudom. Úgyhogy ilyen nem mertem megfogni a cicit, az az igazság. Úgyhogy én azt mondtam, hogy én nem nyúlok hozzá, hanem ha iradod, én megszoptatom. És így ezt látta a csecsemős nővér. Úgyhogy ez nagyon felbosszantotta, hogy hol vagyunk mi, nem a piacon, meg a tanyába, hogy mi fogjunk, azt egymást szoptassunk.
adja vissza a kismamának is, majd ő meg fogja szoptatni, akkor hazamegy, hogy fogja megszoptatni? Úgyhogy így, ha tudtunk, hogy a romák közé megyünk, így már az öröm volt, hogy így egymást tudtunk segíteni, akármiben, úgyhogy így örültünk is.